A KBSC hazai pályán fogadta hétfőn a Szentlőrinc csapatát a Merkantil Bank Liga 7. fordulójában, és magabiztosan győzött 2-0 arányban. Az újonc Szentlőrinc veretlenül érkezett Kazincbarcikára, ám az első hazai gólra nem sokat kellett várni. A 24. percben Polgár Kristóf egy jobbról érkező beadást tudott továbbvinni, így a labda az ellenfél hálójában kötött ki. A félidő után ugyan a vendégek aktívabbak lettek, aztán a helyzet mégis nekünk kedvezett. Az 56. percben Lukaszt a 16-oson belül Pap Csongor lerántotta, így a játékvezető büntetőt ítélt. Bódi Ádám pedig magabiztosan lőtte be a labdát a Szentlőrinc kapujába. Az utolsó fél órában gól már nem született, így maradt a végeredmény: Color City Kazincbarcika SC, Szentlőrinc 2-0. Nehéz mérkőzésen vagyunk túl. A Szentlőrinc bizonyította, hogy miért állnak ott, ahol állnak, de úgy gondolom, hogy összességében megérdemelt győzelmet arattunk, még akkor is, hogyha ez nem volt egyszerű. Én gratulálok a csapatnak, és örülök neki, hogy visszafoglaltuk azt a helyezést, ahol a forduló előtt álltunk.